Nem, hogy ne legyik az elsővel. Nagyon jó. Ti meggyűjtitek a csóknak? Mi a fácsi? Vagy Peti kérdezik? Ne vedd el tőle. Nem így, hogy elveszed tőle. Ha már ő elkezdte, akkor ott a túloldalon van a... Hol a rakasztója? Nincs rakasztója. Akkor figyeljetek csak ide rám. Akkor üljetek le ide, legyetek olyan szívesek, petszázolni. Most el fogsz fulladni, lehet, hogy észre. Most én fogom ezt átadni. Jó? Mindjárt megkérdezem. Kérem szépen, Ilana. Ákos, szeretnél nekem segíteni? Ki szeretne nekem segíteni beletenni a halacskákat a vízbe? Jó? Akkor gyertek, segítsetek beletenni. De ne dobáld, csak tedd el. Nézzük, várjál, még nem. Nem. Egyszerre. Jó, tetszél. Nézzetek egy picikét a tóba, már egy nem kezdjük el. Tessék? Még ott van a teja, menjél innen. Jó? Nézzetek egy picit az alumíniumra. Mi? Egyformában van a tóba? Tóba. Ha nem? Minden különböznek. De milyen színű? Azt mondom, milyen? Igen? Akkor miben különböznek? Az mit kell? De miben nem ugyanolyan? Most mondtad az előtt? Miben nem ugyanolyan? Miben különböznek? Hogy más színűek, ugye? Más a színű. És még miben különböznek? És még miben különböznek? Nézzetek, de mutatok nektek valamit. Ha ezt a két halat egymás mellé teszem, akkor nincs az egyik kisebb, a másik pedig nagyobb, viszont ügyesek van. Egyik kövér, másik alacsony. Egyik kövér, másik alacsony. Nem? A kövérnek mi az ellentéte? Nem. A kövérnek mi az ellentéte? Kövérnek mi az ellentéte? Nem. Minek az ellentéte az alacsony? Ha valaki nagyon magas, ugye? A kövérnek az ellentéte, tudjátok? Nem. A kövérnek az ellentéte, hogy sovány. Nem, sovány. A kövérnek az ellentéte, hogy sovány. Bizony. Az lesz a feladat, hogy akkor kipecázzátok ügyesen, és aki kipecázza, megnézik, hogy ki tud a legtöbbet tetszeni. Jó? Jó? Te is odaülhetsz a horgászszékre. Jó? Rendben van, Minolkám. Tessék. Hoppá! Hoppá! Bele ne ess a szóba. És ide tedd az öredre, és akkor meg tudjuk számolni. Jó? Én fogja neked, jó leszek a segítő. De tedd az öledbe, nyugodtan, tedd az öledbe. Te is Soma. Nagyon ügyesek vagytok. Jó. Ugye megjelkedik el? Nem mennék szíves a vízbe? Most ne zavard őt, mert nem tud koncentrálni, nagyon nehéz kipecázni. Azaz. Ügyesek vagytok, nagyon. Ügyesek vagytok, nagyon-nagyon. Norkám, üljél cica, úgy azért egyszerűbb lenne.
légy szíves. Jó? Figyelem. Petikém. Jé, de ügyes vagy. Jó? Tegyen neki. Majd meghozik rá egy kereskedőt. Tudod, hogy mi a szabály? Nagyon jó. Tudod, hogy mi a szabály? Rendben. Van. Na, még hány darab van benne? A vízbe egy. Vedd ki soma, akkor azt az egyet. Nem tudjuk, hogy itt. Fogd meg akkor egyszer soma. Somi. Folytatom kérdezni. Jó. Éppen megverek ki. Mindenki számlálja meg, hogy hány darab van az ölében. Ezt mondom, Petike, neked nem állt meg hozzá. Légy. Somi, neked hány darab van? Somikám számol, neked számolja, hogy hány darab van? 2. Gunor? 3. Nagyon ügyes vagy neked. Kinek van a legtöbb? A zöld rá. És kinek van a legkevesebb? Lucinak, mert a Lucinak hány darab van? És a Petikének 4. Mennyivel több? Ki az az ügyes, aki meg tudja mondani? Mennyivel több a Petikéjét? 3. Hogy tudjuk leellenőrizni? Tegyük egymás mellé? Gyere csak, segítek. Neki hány darab van a Lucinak? 1. Hogy tudjuk megállapítani, melyik a több? Hogy a másik sorba tedd mellé, hogy szíves Petike? Így egymás alá. Vigyázz. Egymás alá. Mindegyiket tedd szét. Jó. Nagyon jó darab. Ez a ide tesszük. Hány nap nem jutottál? Hány nap nem jutottál? Ennek van párja? Jaj, hogy nem, itt a párja. Hány nap nem jutottál? 3 nap, akkor mennyivel több? 3-mal, bizonyám, nagyon ügyesek vagytok. Nagyon ügyesek vagytok. Jó. Odaadom nektek a percszámolót, és akkor lehet nyugodtan játszani. Visszatesszük. Nagyon jó játék. Ugye? Ez nagyon. Ide beletehetitek cicáid, jó? Hát most négyen vannak. Akarod, játszok veletek valami más. Jó? Jó? Ezt nézzetek, milyen játékot hoztam. Ha szeretnétek játszani velem, akkor mondom, hogy mit felére. Nem. Ha szeretnétek velem játszani, akkor játszhatjuk ezt a játékot 4-en. Elmondom a játékot. Szeretnél játszani? Gyere. Nem, figyelem, hogy ügyesen a helyére kicsim. Domikám, mire tetszik? Nagyon örülök, hogyha jössz velem játszani, csak addig, amíg játszottál ott az autókat. Nagyon szépen megkérlek, hogy gyorsan tedd a kis kosárba, és akkor gyere ide hozzám. Szeretnél a Petiket, te is velem játszani? Ide? Mindjárt elmondom a játékszabályt, jó? Tudod? Akkor te fogod elmondani. Rendben van, Péter? Jó. Várjál, megvárjuk, hogy 4-en legyünk. Megvárjuk a Tomikkel, szeretne velünk játszani, jó? Jó. Ügyes vagy. Ügyes vagy. Jó. Ki szeretne még velünk játszani? Van még valaki? Meg a csikók. Jó, rendben. Én a holakon leszek. Jó. Miket láttok itt? Igen. Csikó, hal, és még rák. Ez hányféle állat? 4. 4-féle állat. Mit beszéltünk meg, hogy ezek az állatok hol élnek? Vízben. A vízben. Milyen vízben?
például a rák, az milyen? Te is szeretnél velünk játszani? Mire akkor ide hozzá? A tenger. Ott is, ott is. Nem annyira. Van olyan, hogy folyamirák. A folyamirák például, akkor ér, ha úgy mondom, hogy folyamirák. A folyóban. Ott van a rák, itt van. És a halaknál hol élnek? Na és milyen vízben? A tenger. Élhetnek a tengerben. A sósvíz az milyen a sósvíz? Az óceánban, vagy a tengerben. A Tiszatón, például a tóban is élhetnek, nagyon ügyes vagy. A Duna az mi? Folyó. Nagyon ügyes vagy, bizony, az egy folyó. Jó? És akkor ez milyen hal? Csikóhal, és ez? A teknős bírka hol él? A tengerben, és az ki tud jönni a partra? Bizonyán. És a halacska, ha kijön a partra, mi történik? Bizonyán. Miért mozdul el? Azért, mert a vízben élnek. A vízben. Ide jöhetsz hozzá, gyere nyugodtan. Végül kiszolni meg. Ott van ott a halacska? Nem. Hanem ott csinál, mutassátok meg nekem. Nagyon-nagyon ügyesek vagytok. Mindenki választhat magának. Lehetne az, hogy a hölgyek ki az első Péter? Leszel olyan udvarias? Igen? Akkor te melyikkel szeretnél választani? Teknősöket. Kérlek szépen, választom majd erre a teknősöket, jó? Jó? Segítesz neki, Péterként? Jó. Te milyennel szeretnél lenni? Miben? Te csak nézel engem? Jó, van, akkor itt maradhatsz nézni. De is szeretnél játszani? Gyere, akkor jött hozzá. Hoppá! Semmi baj. Gyere, kicsikém. Gyere szívem. Te melyikkel szeretnél lenni? A csikóhallal. Jó, rendben van. Vedd magad elé a csikóhallat, majd ő ügyesnek tudja elé. Petikém, drágám, te mivel szeretnél lenni? Hallal, jó, szedd oda magad mellé. Jó, ügyes vagy. Dorikán, neked egy nagyon aranyos állat jutott. Azt hogy hívják, aminek elismert állat? A rák, bizonyán. Vedd oda magadhoz a rákokat. Milyen van a ráknak itt elől? Az oldója, bizony. Veszélyes szerinted? Veszélyes, nem mit tud? El is ránthatja az oldójával. Azzal, jó. Egyszer a tévében egy bácsit tűntek, mert volt a tengerparton, és egyik ujját a kis ujját bevágta az oldójával. Rá? Azért mondtam, ez nagyon-nagyon veszélyes, bizonyan. Azt szeretném, hogyha megnéznétek, hogy ha egymás felé tesszük az állatokat, akkor kinek hány állata lesz. Dorikám, ha sorba tesszük, szeretném megnézni, hogy kinek hány darab állata van. Uram, még ott van a kislány. Csinálnak helyet? Na, kinek hány állata van? 4 állata van. Dobikám, neked cicám? 5 állatot van. Petikém? 5 állatot van. Neked kicsim? Hát számláljuk meg. 5 állatot van, igen. Kinek? Tényleg? Mindenkinek egyforma van. Szólaljon meg az a gyerek, akinél nem 5 van. Na hát akkor egyforma? Nem, nálam hány darab van? Akkor az övökénél több vagy kevesebb van neked? Hány darabbal? 4 darabbal, viszont. Milyen színű hiányzik neked, ha megnézed a többiekért? Milyen színű hiányzik? Lila, nagyon ügyesek. Azt szeretném megbeszélni veletek, hogy beszéljük át, hogy ez milyen színű? Mellette? Sárga, lila, barna.
narancssárga. Nagyon ügyesek vagytok. Akkor most azt fogjuk... Zöld és sárga. Te is? Milyen sárga? Narancssárga. Mondjad te. Citronsárga. Nagyon ügyesek vagytok. Akkor most először megkérem a türelmes Péteremet és az udvariast, hogy tedd föl a te haladdait abba a helyre, arra a színre, ami ott van nálad. Légy szíves. Ellenőrizzük, jó, hogy a Péter nem kell, nagyon jól tudja egyedül. Olyan ügyes a Péter, hogy azt csak keresd meg Péterként. Jó. Keresd zöld, igen, nagyon ügyes vagy. Jó. Lányok, megengeditek nekem, hogy a másik a Dobi legyen, az előbb ők voltak veletek udvariasok, jó? Dobikám, te következel. Ügyes voltál, tehát megdicsérlek. Most nézzük a Dobi. Majd ő. Jó, de jó, hogy figyeltél. Ügyes vagy, hogy ellenőrzöd. Köszönöm, Péter, hogy segítettél nekem. Ugye, Domi, így szoktuk mondani. Köszönöm, hogy figyelmeztettél. Már itt vannak. Na? Akkor még megegyek? Akkor lehet. Ugye, tudod, hogy miért van ez? Mert valamit eltévesztettél szint. Úgy, ügyes vagy. Nagyon jó. Jól oldotta meg a feladatot a Domi? Bizony, ügyes voltál, Domika. Most te fogsz következni a kis békákkal. Teknős béka és béka. Ugye? Na? Nézd össze. Ügyes vagy. Nagyon jó. Ne segíts neki, Domikám, mert mi sem segítettünk, hanem hagyjuk abba a születod van, hogy úgy végez a ügyesen megoldotta a feladatot? Nagyon ügyes voltál. Most a csipolhat, Leti azért. Nagyon ügyesek vagytok. Zöld. Nagyon jó. Nagyon jó. Hogy tegyük? Bizony, meg kell fordítani. Ügyes voltál. Nézzétek meg, csak a szemeddel. Nézd meg, hogy melyik színű, hol található. Mindegyiknek van helye? Na akkor most egy nagyon érdekes játékot talált ki a Gabi néni. Egy nagyon érdekes. Üljél le, Petike, elmondom a feladatot. Mi van itt a kezemben? Mit végünk a homokórában? Az időt, bizony. Lesz majd egy időfelelősség. A Gabi néni ide leteszi ezeket az állatokat. Össze is kövör, mivel ti már nagyobb vagytok, nem sokára mentek az iskolába, ezért én nagyon-nagyon nehéz feladatot adok nektek. Ki szeretne lenni az első? Akkor szerintem számoljuk ki. Jó? Mivel szeretnétek? Mit mondok el? Egyszer, jó, rendben van. Innen. Holnap, után, bejövök. Szép, náras, színe, ére, kukor, cica, azeg, ére, hús. Akkor te leszel az első. Az lesz a feladat, hogy a Gabi néni. Sziasztok! Szervusz, Ipcsikél! A Gabi néni, amikor szeretné lenni az időfelelős? Jó? Az időfelelős megfordítja a homokórát,
Itt is nézed, hogy lejár, amikor lejár, itt csinálod, hogy kész, jó? Abban kell hagyni magát. Mi pedig itt mélyen ellenőrizzük, hogy jól csinálja el. Jó? Szabályosan. Figyelj! Most azt segítsd. Hát ott nem fogjuk elkészülni. Vigyázz! Rajta! Azaz, de segíts neki, nem? Akkor... Ügyesen! Ügyesen! Nézzel, Robi! Ügyes, ügyes, figyeld az órát! Nem kell kapkodnod! Van még időd, nem kell figyelni! Figyeljétek azt, hogy jó színeket figyeljetek! Figyeljétek! Ügyesen! Így van, nagyon ügyes. Kell figyelni a szintén, nem csak a formát. Jó, kész, ezt meg utoljára leteheted. Jól oldottam meg a feladatot? Ugyanarra a figyeljetek? Jó? Akkor megszámláljuk, jó? Egy. Hány darabot jegyez meg, Zsolika? 8 darabot, nagyon ügyesek. Ki szeretne lenni a következő? Jó, gyere kicsit. Megfordítunk fel, hogy egyszerű legyen. Elkészültél? Jó, mondd, hogy szeretnél most fejelni az időfelelőt, és akkor te nézed a színeket, jó? Úgy, rendben. Ügyes vagy, nagyon jól megyek neked. Nagyon jó. Jól csinálja? Jó van. Igen? Még van? Nagyon jó. Figyelj, Tomika. Mami, figyelj, figyelj el. Kész, utolsó, betesszük, számoljuk meg, hogy már van. Az előbb 9, ügyes vagy. Jó? Jegyezd meg, hogy hány darabot gyűjtöttél. Te mennyi gyűjtöttél? 8. Eddig ki vezet? A Gina vezet, ugye? És hányan vezet a Gina? Egyen, bizony. Ki szeretne lenni a következő? Jössz? Nem kell félni, jól fog neked menni. Figyeld meg, hogy milyen ügyes leszel. Segítünk neked. Jó, gyere, állj fel, készülj fel, vegyél nagy levegőt, orrodon beszél, nem kell izgulni, orrodon beszívod a szájat ki. Nézd át először a kis szemeddel, és mondd, ha felkészültél a feladatra, és keresel az időnél, jó? Tehát eddig nagyon figyelj rá, hogy jó helyre tegyed, a kis szemeddel próbálj neki segíteni, mert kicsit izgulni, jó? Nem? Jó, rendben. Jó? Felkészültél? Rendben? Te jössz? Elkészülni? Rajt! Azaz! Mehet! Jó! Jó! Visszatör! Van még időd, nyugodtan. Ajjaj, ne vedd fel, mert akkor nem jó mozog. Itt csak tartsad, jó szívem?
Nem? Csak szemünkkel megbeszéltük. Szemünkkel jó, jó. Nagyon ügyes. Ugye milyen ügyes? Mondtam. Nagyon ügyes. Nagyon ügyes. Van még idő? Jó, jó. Szóljál, figyeljed, és hogyha lejárt, azonnal jelez, nagyon szíves. Kész, ez az utolsó. Jó, kicsi, le megszámoljuk. Együtt. Ki az, aki győzött? Virág, gratulálunk neked. Hány darabbal győzött? Előtted? Te mennyi? 8-at. És te? 11-et. Melyik a több? A 8 vagy a 11? A 11, bizony. És van olyan ügyes, aki meg tudja mondani, hogy mennyivel több a 11, mint a 8? Nem muszáj tudnotok. Itt van, mi 3-mal, bizony ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Látod, hogy nem kellett félni? Nem kellett 10 gólot tenni. Szeretnétek még fotót? Te is akarsz játszani? Gyere! Jó. Szeretnél te lenni most az időmnél? Rendben. Jó? Tudod, mi a feladat? Jó, rendben. Így van. De akkor nyugodtan állva, és hogy szeretnél végezni? Állva vagy ülve? Ülve. Jó, rendben. Figyelj! Hogyan? Figyelmeztető? Igen. Elkészülni? Na, nem járt még le? Húha! Húha! Mennyi elájulok? Na? Oké. Állj, utolsó volt. Hú, gyerekek! Nézzétek, hogy mennyi maradt ki? 3 darab maradt. Számlálj meg egyet. 16 darabot sikerült. Mennyi maradt csak itt? 3 darab maradt, ügyesen. Nagyon ügyesek vagyok. Figyeljetek, szeretnétek még vele játszani, vagyok nektek. De hoztam nektek egy nagyon-nagyon nagy érdekést. Hoztam a kicsimet, és hoztam a nagyokat. Szeretnétek vele? Eltegyük oda, áttesszük a másik asztalot, és ha valaki ott szeretne, akkor játszunk. Jó? És a könyveseknek is megkvalifakálok, jó? Rendben van? Ehhez az asztalhoz várjál, most beszélünk, hogy ide hozzák azt a játékot, ezzel pedig itt játszunk, hogy ugyanaz itt eltérünk. Köszönöm szépen! Na, milyen játék? Hát már ismeritek a játékot. Csak egy új feladattal. Mik vannak itt rajta? A halacskák, bizonyan. Érted? Akit érdekel nagycsoportosok, az szeretnék, hogyha jönnek. Edikém kis csillagok. Meg a Tidikém is. Mindenki választhat egy halacskát. Semmi
semmi gond, várjál, semmi gond nincsen, mert az egyikük ellenőrzi. Gyere, Petikém, csücsülj le oda. Gyere, Petike. Ülj le. Akinek nem jutott itt, azok játszhattak tovább, úgyhogy odaadom neked a homokórámat, és te fogod irányítani a játékot. De te olyan ügyes vagy, benned megbízok, jó? Gyere! Te fogod irányítani a játékot, és ha aki szeretne, hogyha idejtünk gyerekeket, akkor beindítjuk, aki szeretne vele játszani. Jó, itt ide, jó? És akkor Lóra, ha van kedved, gyere, megmutatom nektek ezt a játékot, és a Tomi akkor megtanítja nektek szívesen. Gyertek, jó? Gyere akkor te is. Gyere, nyugodtan. Jó? Jó. Jó. Akkor későn, ha jössz, várjunk megint, jó? Na figyeljetek ide, kicsit akkor itt van a kicsiknek a feladat, jó? És itt akkor csak a szünekre kellett neki szétválogatni, jó? Annál az asztalnál, a ennél az asztalnál, és nagyon szépen, jó? Te is szeretnél, vagy pedig a Domival mész játszani? Jó. Nem. Várjatok. Elmondom nektek, hogy mi a feladat. Nézd ide. Miből készült? Látjátok? Csipeszből készült a hal. És amikor kinyitjuk a csipesznek a végét, akkor mit csinál a... Kitártja a száját, mint az igazi halacska. Mutassátok csak meg, hogy tártja ki a száját. Dehogy neki. Úgy. És nézzétek csak, hogy tudja megenni az ennivalóját a tengerben. Megfogjuk, és kitesszük. Látják? Na várjál. Most először azt fogjuk játszani, hogy mindenkinél van egy színű. Ez milyen színű? Sárga. Petikém, kék, piros és zöld. Most azt játszunk először, hogy mindenki a saját színét elveszi ki, és teszi maga elé. Jó, rendben van? Ha kész vagytok, szóljatok. Ügyesen. Megnézem a kicsiket, jó? Hogy ők hogy csinálják Jukka nénivel. Sikerül Jukka néni? Nagyon jó. Unozzál, nem? Unozzál, még valakivel? Így, amikor így megfogod, így megcsiped, akkor így, és ide teszed magad elé. És csak a saját színű eledelét eszi meg a halacska. Mondtam. Így, megfogod a végét. Ez nem jó, ez az a és csak ide. Oda segíthetsz a kis kezeddel. A zöldet. Jó? Így akkor segítesz, és egy kicsit betolod akkor, jó? Rendben van? Jól megcsiptetted. Sikerült, szóljatok a Miért csak ilyen okos volt a Liló? Vagy a Szonya? A Szonya milyen okos volt? Fél oldalról. Nagyon. Még van? Még van, nyugodtan? Még van? A szülődet szereted, de nem veszekedjetek rajta. Nem veszekedjetek rajta. Nagyon. Gabi néni, olyan okos volt, oldalról. Nagyon ügyes vagy, kicsikém. Sikerült? Szóljatok Gabi néninek, ha már mindenki kértem, jó? Szóljatok. Milyen szín? Gyerekek, itt ki játszok ezen az asztalnál? Én tudom, hogy mi. Na, mondják, Gálnod. Ott van az ügyes nagyon ügyes vagy, Szonya, nagyon. És a Liló is gyakorol, megtanulod. Na, hadd lát, ki lesz az ügyesebb. Kinek a hala eszik többet. Minden játszhatnál el. Nagyon ügyes vagy. Oda is mehetsz a Domihoz. De te ezt már tudod? Ezt már reggel játszottam.
Gyere, Donika, ő is jön, mert ő is jön. Nem vagy megszámolni. Csak beraktam. Egyre van. Ketted még van? Képzeljétek el, hogy reggel az Abigail sikerült, már akkor megszámláljuk. Várjál. De szóval az előbb kiszedted, nem? Nem szedted? Ja, azt hittem, hogy már kiszedted. Oldalról. Próbáld meg oldalról. Oldalról. Tessék. Azaz, így oldalról, és akkor egyszerűbb lesz, könnyebb lesz, látod? Jó, számláltok meg, hogy kinek hány darab kis pöttye van. Ki? Mondjad, neked 10 darab van. 13. Jó, akkor légy olyan aranyos, akkor ott, amit ott hagytál rendetlenséget az autóban. Az nagyon jó, hogy neked a pakoldászol. Jó, köszönöm Ákosan. Hány darab van neked? 10 darab. És Norika, neked hány darab van összesen sárga? Számláld meg, ide tesszük ki. De úgyis a feladat majd más lesz. Számláld meg, légy szíves, hogy hány darab van. 13 darab. Figyeljetek ide, van egy feladat. Visszatesszük mindenkit. Én a pirosra lehetek. Jó, csere akkor a halakkal. Rendben. És te melyikkel szeretnél? Kékkel, jó. Figyeljetek ide. Annyi darabot vegyetek ki, ahányat a Gabi kopóhoz asztalon. Figyelj. Figyelj, figyelj. Figyelj, picit. Megismételjem? Figyelj, magadban számolj. Járjon így a szárny. Vegyék, Jani, a saját színekről, a már kopott. Mindig ellenőriz. Mennyit fogod Gabi néni? Jó, aki kész van, ide fölcsipteti a halacskáját, hogy tudja, hogy kész van, jó? Jó, te is csipteti mindent. Segíts a kezeddel, az nem jó, ezzel csinál cicán, ezzel egyszerűbb, jó? Most már fejezd be a sárgát akkor, jó? Nem baj. Úgy. Nehéz. Hát csináld. Nem baj, rájövünk. Nem sürgetünk. Jó. Mehet még. Számolt közben, hogy hány darab. Számláld közben, hogy hány darab. Még nekik jut Karini. A kicsiknek, jó. De kezeddel is vehetek, úgy. Így oldalról. Úgy. Azaz. Csibbeg. Azaz. Ide rakod. Ügyesen. Látod, hogy itt könnyebb? Csibbeg. Úgy. Azaz. Nagyon jó, benne volt, csak kinyitottad.
Nagyon. Szervusz, jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Gyere kicsikém! Kicsi, gyere ide! Reggeliztél otthon? Jó, rendben van, ha meguntad, akkor abban vagyunk. Köszönöm szépen, hogy összeadtad. Jó reggelt kívánok! Semmi van, nagyon aranyos, hogy elkezdtük ide rakod a kabinéni asztalára. Úgy, úgy, ügyeljen csak ide. Ha meguntjuk, akkor nem hagyjuk vissza a legyetek a szívesek, segítsetek. Eltűntek a kishalak. Unor, légy szíves, tegyétek vissza valakat ide és a pecsabotokat. Jó, köszönöm. De mennyit tapsolt a Gabi néni? 6-ot kopogtam, ugye? Akkor nézzük csak meg, szerintem az elég lesz, nézzük meg. Egy. Igen. Javíts ki. Nem baj. Vissza kellett tenni hány darabot? 3 darabot vissza kellett tenni, ügyes voltál. Jó, tegyük akkor ide vissza. Te is. Jó, figyeljetek, nem baj, ha elmentek játszani, akkor később majd folytatjuk, jó? Semmi baj. Jó? Megtöltik már a halászfiatokat, akik el a pecsázásból, amit láttam. Készítettek halászét. Na, akkor szeretném megkérdezni, hogy itt mi a feladatotok, kinek mi a feladata? Lehet szerepelni, ha úgy gondoljátok. Jó, akkor utána. Jó, lehet majd szerepelni, majd akkor odaadom, aki szerepel. Jó, akkor most legyen ez egy, terítsétek meg az asztalt, hogy akkor tudjuk vállalni a sültkeszeget és a halászét. A Marcinak van a születésnapja? Babának van a születésnapja? Jó, rendben van. Akkor ütessük le a babát. Öltöztest veszik. De jó ez olyan aranyos az a rajta. És akkor adok nektek mikrofon. És akkor, ha megvan szépen terítve, akkor odaadom a mikrofont, és el lehet mondani, amit szeretnétek neki. Jó? Jó, jó. Köszönöm. Gyertek meg, szerintem csücsültek be oda. Ide csücsüljetek le. Nézzétek, csak itt is van egy halacska. Így letesszük a halacskát. Jó, csücsüljetek le. Ülj le szépen ide a... Kérem szépen a kiskos sárkába, te mit hoztál? Tortát? Na, belegyünk. Na, gyere. Jó, tegyünk a hozzányérokat. És akkor kérem szépen a tortát ide a születésnapra ne vidd el. De van benne. Ott látom a tetején a tortát. Anyám. Ott látom a tetején a tortát. Tegyük ki. Jó. Hány részből áll a torta? Most lehet torta is, bizonyám. Hány szeletből áll? Gyertek, számláljuk meg, hány szeletből áll. Hányan tudunk belőle enni? Bizony, 6 szeletből áll a torta. Akkor hányan tudunk belőle enni? 6-an bizony. És ha többen vagyunk, akkor mit lehetne csinálni? Megosztani. Hogy tudnánk megosztani még? Boldog születésnapot is. És ha többen vagyunk, akkor mit csinálunk vele? Felére vágjuk. Hát azokat is félbe lehet vágni. Bizonyám. Ki szeretne neki valamit énekel? Kérem szépen, Ákoskám? Akkor gyere, ha te szeretnél fel főszereplét, terüld meg.
itt lesz a színpad, és akkor te leszel az első, aki énekelhetsz azt föl a szülinaposnak, jó? Vagy mondhatsz egy varázsigét? Jó, rendben van, mondjál neked vagy. Húha, nézd csak ide! Jó, de szomorú vagyok. Hát rajta taposol és észre se vetted. Hát de szomorú vagyok. Ide. Ne üljön. Ne üljön fel oda, légy szíves, mert lesz. Gyere, gyere, gyere. Jó. Na akkor Ákosom, szeretném hallani. Milyen játék? Milyen játéka legyen neki? Nem hallottam, mert nem értettem. Nem mondott semmilyen Na milyen játéka legyen neki? Mit szeretnél? Egy tányér, Egy tányér legyen az a játék. Egy teli tányér mondjuk, igaz? ez legyen. Nem hallom, Ákoska. Boldog szülinapot kívánunk neked, jó? Akkor most te következett, kérem szépen, igen? Na, te mit mondasz neked születésnaposunknak? Csak elgondolkodom. Gondolkozol, Gina? Te kezded? Jó. Jaj, de szép volt, tapsoljuk meg. Na, akkor most te jössz. Hát ez nagyon szép volt, tapsoljuk előre. Ki szeretne valami más? Mondókát is. Parancsolj. Átmegyek a színpadra. Mindjárt fogom adni. Tudtok-e olyat esetleg mondani, figyeltek rám, amiről beszélgettünk, mit csináltunk ma nagyon sokat? Halacskák, vagyis miről? Tengeri állatokról. Ki az az ügyes, akinek olyan mondóka, ének, vers jut eszébe, ami vagy a halakról szól, vagy mindikről? Kacsákról például? Na, hát halljuk. Na mondjad!